Nemzetközi Kinológiai Szövetség 356 kutyafajtát ismer el, amelyből 9 magyar. Ide tartozik többek között a pumi is, akinek története egészen a 18. század közepéig vezethető vissza. Jellegzetes kinézetének, a különböző, akár munkaterületeken elért hatékonyságának, intelligenciájának és barátságos jellemének köszönhetően pedig napjainkban már szinte egész Európát meghódította. A magyar pásztorkutya 2016 óta hivatalosan is hungarikum lett, azonban hosszú és kacifántos utat járt be addig a típus. 1793-ban például pumiloszként, azaz latinul törpeként hivatkozott az állományra egy írásos dokumentum, de 1795-ben már a pumi elnevezés volt olvasható. Ez alátámasztja, hogy a fajta már jelen volt, azonban még nem volt szabványosított. Olyannyira, hogy a 19. századig nem tettek éles különbséget a pumik és a pulik között, hiszen szoros rokonságban álltak, és mind a két fajtát előszeretettel alkalmazták pásztorkutyaként. Eredetileg ezek a pumiloszok, ezek nem terelő kutyák voltak, hanem sokkal inkább ilyen apró termetű őrzővédők, akik kísérték a kocsisokat, az utazókat, a hajtókat egyébként, és az árukat védték. Tehát, hogy amíg ugye amikor még a lovasszekéren járták ugye az emberek ugye az országot és a világot, akkor szükség volt, amikor ők mentek a fogadókba, akkor a kocsik mellett valakit ott hagytak, tehát ezek voltak ezek a pumiloszok, akik ugye vigyáztak a kocsi lévő árura, és ugye riasztották a tulajdonost, hogyha esetleg illetéktelenek próbálták volna ezt megszerezni vagy ellopni. 1919-ben Lovasi Sándor, aki a Balatoni Múzeumnak volt az alapítója, ő adja ki az első cikkét, amiben leírja a pumit, mint a puli egy dél-dunántúli megszilárdult tájfajtáját. Majd 1924-ben ugye Rajsics Emil az, aki végleg szétválasztotta a két fajtát, de egyébként érdekes, mert az 1940-es évekig a két fajtában rengeteg keveredés volt. Ha megnézzük a korabeli törzskönyveket, akkor azt látjuk, hogy a pulialomból sok pumi hasadt ki, és a pumikból sok puli hasadt ki. Ezeket az akkori kinológusok és tenyésztők azért szigorú szelekcióval elkülönítették egymástól. A puli szavunk jóval később jelent meg, a pumikban, mint kutyacsoportban benne vannak a pulik és sok egyéb kutyafajta is. A pulivári mackó volt az apuka. Ez a pulivári mackó, ez egy nagyon-nagyon híres kutya, méghozzá azért, mert a 12. Leó pápa is többek között az ő kölykét kapta meg, pontosan ennek a Marcsának a testvérét. Amikor 1938-ban volt az eukarnasztikus világkongresszus, akkor ugye még bíborosi rangba érkezett Magyarország, és a magyar kutyatenyésztőktől kapott egy kis kutyát, egy pulit. És egy évvel később jött egy levél, ugye a Vatikánban nem mehettek be kutyák. Pápa unokölcséhez került a kiskutya, és ő írt egy köszönő levelet, és ezen kívül jött még egy ezüstérem a Vatikánból ajándéknak a kiskutyáért, és nagyon hálásak voltak érte. A pásztorok kezén lévő kutyák kinézetükben, természetükben, sőt a munkavégzés stílusában sem voltak egységesek, így szükség volt a megkülönböztetésükre. Az első fajta leírás Rajsics Emil nevéhez köthető, ami a mindenkori állomány összképét mutatta. Ez az összegzés adta később az alapját a standard meghatározásnak, azaz az ideális pumi leírásának. Ez esetben fontos szempont, hogy a kutya úgy feleljen meg a mai kornak, hogy közben magán viseli az elmúlt mintegy 100 év jellegzetes jegyeit. Az első fajta standard ugye az 1924-ben jelenik meg, utána 1935-ben ugye Angi Csaba az Abonyi Lajossal és a Müller Ivánnal együtt kiadott egy új standardet, ami ugye a Rajsics-féle standardnek volt egy finomítása. Igazából ezzel a standarddel dolgozunk mind a mai napig, annyi különbséggel, hogy apróbb módosítások, finomítások mindig történtek. Tehát ugye Rajsics még azért nagy vonalakba írta le a puminak a nagyságát, ő teljesen máshogy látta például a méreteket, tehát akkor még akkoriban az 1930-as években még voltak, megkülönböztettek nagy pumit, törpepumit, közepes pumit, tehát hogy méretben is voltak különbségek. Ugye az Angi Csabáik ezt azért leszűkítették, az Abonyi Angi Müller féle standardbe már
csak egyféle méret szerepelt. És ugye, amit tudni kell, hogy ugye utána a II. Világháború után a Magyar Reptenyésztők Országos Egyesületének a működését ugye felfüggesztették. Ugye a Rákosi korszak alatt a civil tevékenység megszűnt az országba 1949. február 1-től. Viszont tehát akik bementek az állami tenyésztő szervezetbe, azok ugyanez alapján a standard szerint dolgoztak. Ami az érdekesség az, hogy 1954-ben, amikor Magyarországon még nem volt civil tenyésztő szervezet és nem voltunk az FCI tagjai, akkor 1954-ben valaki az akkori FCI-hez beadott egy Pumi standardet, amit ugye el is fogadtak, egyébként ezt mind a mai napig megtekinthetjük az FCI-nek az oldalán, egyébként ők a németek voltak. Tehát Németországban a magyar kutyafajta tenyésztés az nagyon fejlett volt. És ők azért a magyar kutyafajtákra mindig odafigyeltek, hogy inkább azt mondom, szeretik a mai napig a magyar kutyafajtákat. 96-ban, amikor engem megválasztottak a Hungária Puli Pumi Mudi Klub Pumi fajta felelősévé, úgymond. Ebben az évben volt a Magyar Reptenyésztők Országos Egyesületében is választások. És oda bekerült egy Kis Antal nevezetű nemzetközi különbíró is, aki feladatául kapta a magyar fajták sorsának a képviseletét. És akkor kialakult az a kép, hogy kellene egy új standard. 96-ban rendeztünk egy bírói, tenyésztői szemléletegyeztetőt. Ennek nyilván az volt a célja, hogy a bírókat és a tenyésztőket egyszer közelebb hozni egymáshoz, illetőleg elmondani azt, hogy hogyan látja a tenyésztő a pumit, hogyan látja, hogyan fejlődjön, merre haladjon, illetőleg a bíró. Ugyanis soha ne feledjük el, hogy azt, hogy hogyan alakul a pumi tenyésztés, azt nem csak a tenyésztők fogják eldönteni, abban nagyon komoly szerepe van a pumit bíráló bíróknak is. Kifejezett fajta jelleg, vidám, barátságos, középhosszú, közepesen magas, feszes, ránctalan a bőr, négyzetes, lapos mély szőny, nem dongás mellkas, felhúzott has, igen jól kiemelkedő mar, egyenes rövid hát, rövid ágyék. Ugye a bíró, azért szögezzük le, a mindenkori standard szerint kell bírálnia. De azért a bíró is ember, ő is valamilyen szinten szubjektív. Én mindig azt szoktam mondani, hogy az a jó bíró, aki helyesen minősít. Tehát amikor is eldönti azt, hogy ez megfelelő, nagyon jó, nagyon jó, vagy kitűnő, ugye. Amikor ez a minősítés megvan, akkor az osztályokon belül még ugye van rangsorolás is. Az már azért eléggé szubjektív. És azt én valahol meg is értem. Mert az sem lenne jó egy fajta szempontjából, és itt mondom, hangsúlyozottan nem csak a pumiról van szó, ha minden bíró egyformán bírálna. Ha minden bírónak csak és kimondottan ez a típus lenne jó. Az a jó, hogyha közöttük is van azért egy bizonyos mozgástér. Mert ez fogja előrevinni a fajtát.
A pumit, mint önálló kutyafajtát 1936-ban fogadta el hivatalosan is az FCI, azaz a Nemzetközi Kinológiai Szövetség. Napjainkig összesen 5 módosítás történt a típus bejegyzett standard leírásában, amíg elsősorban a külső megjelenésre, így például a szőrzetre, valamint a munkaképesség meghatározására vonatkoztak. A korrekciók főként a pontosítást foglalták magukba. Hamar megállapíthatóvá vált, hogy a pumik egyre nagyobb népszerűségnek örvendenek, ennek első hulláma pedig még mindig Rajcsics Emil nevéhez vezethető vissza, hiszen miután kilépett a Magyar Ebbtenyésztők Országos Egyesületéből, megalapította a Magyar Kutyafajták törzskönyvét, amely kezdeményezés több hazánkban meghatározó személy figyelmét is felkeltette. Itt megemlíteném külön a Gömbös Gyulát, ugye ő volt Magyarország miniszterelnökét, aki a feleségével együtt egyébként a Tétényi Pumi Kennelnek volt az alapítója, és nagyon sokat tettek azért, hogy a 20-as, 30-as években, a két világháború közötti Magyarországon a Pumi egyszerűen fent tudjon maradni. Tehát ők voltak azok, akik integrálták ezt a paraszti kutyát idézőjelesen a nagyvárosi forgatakhoz. Tehát egyébként nagyon jól integrálható városi tartásra a Pumi, de itt megemlíthetem egyébként az Andrássy családot, Andrássy Dénes gróf is, a Tóalmási Kennel volt, az Pumi Kennel volt az övé, ő is nagyon sokat tett azért, hogy a fajta népszerű legyen. Külföldön ekkoriban még nem terjedt el, tehát külföldön ebben az időben leginkább a puli, ami egyébként nagyon divatos fajta volt, itt azért beszéltünk arról, hogy 12. Piusz pápa kapott ajándékba a Pumit, a Rommeli ezredes, a Dollfuss osztrák kancellár, tehát hogy azért elég sokan, sok magyar kutyát kaptak így ajándékból a magyar tenyésztőktől. Olyan is volt, hogy például a New York polgármestere 40 000 magyar kutyát szeretett volna kérni a város számára. Hát sajnos ezt azért a magyar tenyésztők megmondták, hogy ezt nem tudják garantálni, tehát nem volt ekkora állományunk. Én azt mondanám, hogy a pulinak ekkor indult az egyik virágkora, amit a második világháború sajnos megakasztott. A világháború után nagyon kevés egyed maradt fönn. A Pumi tehát tagadhatatlanul virágkorát élte, amelyet csapásszerűen szakított meg a második világháború. Ebben az időben ugyanis szinte teljesen megszűnt a kutyatenyésztés, hiszen a gazdák a túlélésért vívtak harcot. A 20. század közepét beárnyékoló történelmi események a törzskönyvek veszteségét is okozták. Ezek a dokumentumok azonban kiemelten informatívak voltak, akár a társadalom megismerésének szempontjából, de az akkori kutyafajták leírása is nagy segítség lehetett volna a tenyésztés újraindításában. Minden kutya adatát rávitték egy papírra, és ezeket egyébként lefűzték, és ez kapott egy hatalmas nagy borítást, átlagban egyébként 200 kutyát, tehát egy kötetben nagyjából 200 kutya került be. Itt szerepeltek a szülők, a tulajdonos, születési hely, születési idő, különböző kiállítási eredmények, a fedeztetések, a kölykök, tehát a kutyának minden adatát felvitték ezekbe a törzskönyvekbe, és akkor innen tudjuk például, hogy például ugye, említettem ugye a gömbös házaspár kutyái is, hogy mondjuk hova kerültek, kikhez kerültek. És itt szépen lassan így vissza tudjuk fejteni a különböző egyedeknek és a különböző embereknek így a történetét tulajdonképpen. Itt nem is a kutyáról van szó igazából, hanem a kutyákhoz kapcsolódó emberekről és az embereknek a történetéről. Például a híradások beszámolnak arról, hogy egy ezredesnek, egy magyar ezredesnek, aki a magyar légierőnél védte ugye Budapestet a szovjet ostromkor, volt egy Pumi kutyája. Az ezredes meghalt, és a kutya árván maradt, őt örökbe fogadta a lakóközösség, és újra letörzskönyvezték. Viszont itt a kutya teljesen új törzskönyvi számot, új nevet, mindent újat kapott. És nagyon nehéz egyébként az, hogy vissza tudjuk fejteni, hogy még volt ez a kutya, ami egyébként a mai állományban is benne van. A
A törzskönyvek alapján kiderült, hogy a háborút megelőzően nagyjából 600 pumit tenyésztettek, amely szám ugrásszerűen megnövekedett az 50-es évektől, amikor ismét stabilizálódott a fajta fenntartásának missziója, így viszonylag hamar dokumentálhattak új vérvonalakat és keneleket is. A 70-es években jelenik meg igazából 3 nagyon meghatározó a pumi története vonatkozásában, 3 nagyon meghatározó tenyészet. Ez a debreceni Sziki tenyészet a Polgári István vezetésével, a budapesti, nagymarosi Albertései mocskos tenyészet, Katona Viktor és felesége Bene Zsuzsanna alkotta ezt a tenyészetet. Illetőleg egy Hegedűs Lajos nevezetű oroszlányi illetésségű, aki a szépvizérpusztai tenyészetet vitte. És ebben valahol az egész pumi alakulásának története benne is van a 3 tenyészetben. Az elsőnek említett Sziki tenyészet, ő a hortobágyról, a pusztákról szedte össze a kutyákat. Ennek megfelelően a 3 tenyészet közül a legszálkásabb, a sinkának nevezzük azt a szőrtípust, amit ezek a kutyák képviseltek. Volt a Lajosféle, a Hegedűs Lajosféle szépvizérpusztai. Ő kevésbé, szikárnak szikárak voltak, de túl sok volt a szőr a kutyákon. A Lajos sokszor említette, hogy néha a tenyészetébe belevitte a Sziki kutyákat, mert ha nem viszi bele, azt mondja, belehalnak a szőrbe. És a 2 között állt a mocskos tenyészet kutyái, és az ő kutyáik voltak a legreprezentatívabbak is. És a szőrben is, a 2 között a mai felfogásom szerint is az ideális szőrtípust képviselték. A pumi így méltó módon került vissza a köztudatba, és a nehézségek ellenére egyre ismertebb és elismertebb lett a fajta. Ez azonban egy összetett munka eredménye, amely megvalósításához számos szakember tudására, tapasztalatára, kutatómunkájára és elhivatottságára volt szükség. Legalább annyira, mint a kutyaállomány iránt elkötelezett civilekre. Az ő tevékenységük egyesületi, szervezeti és önkéntes csoportok munkájába is megmutatkozik, ennek köszönhetően pedig a fajta fenntartó program, valamint a pumi mint hungarikumi státusz is erősödött az elmúlt években, évtizedekben. Én először 1991-ben, amikor is hozzánk került az első kutyánk, egy bizonyos Ebugatta Kristály, aki olyan szeretetet adott, olyan temperamentumos volt, hogy egyszerűen kénytelen volt az ember foglalkozni vele minden tekintetben, és talán ő érte el azt, hogy én nem szeretek félszívvel csinálni semmit, ha már ott volt ez a pumikon. Akkor elkezdtem mélyebben utána nézni, hogy ki is az a pumi, mi is a szerepe, hogyan alakult ki. És ez vitt el odáig, hogy végigjártam az összes akkor meghatározó tenyészeteket, meghatározó tenyésztőkkel konzultáltam, beszélgettem, régi törzskönyveket szedegettünk elő, fényképeket,
És ebből adódott, hogy 96-ban, amikor Magyarországon, Budapesten volt a világkiállítás, akkorra időzítve egy könyvet is megjelentettünk. Akkor még nem volt önálló Hungária Pumi Klub, hanem a három fajta, a Puli, a Pumi és a Mudi alkotott egy szakcsoportot, egy klubot. És ezért ez a könyv 3 részre osztódik is, a Pumira, a Pulira és a Mudira. Ennek a Pumis részénél tudtuk felhasználni azt a hatalmas mennyiségű információt, amit az előző 5 évben már összegyűjtött az ember. A Pumi pedig akárcsak a kezdetekben, napjainkban sem csak Magyarországon hódít, mára már Hollandia, a skandináv országok, Ausztrália, Kanada, Nagy-Britannia, Franciaország, Németország és természetesen az Egyesült Államok is tártkarokkal fogadta a fajtát. When the Pumi was recognized by the American Kennel Club, it became very popular for the show people. And so there were a lot of dogs that were imported from Hungary and other countries in Europe for the show. The agility people continued to use the dogs for agility, but when AKC published that the Pumi was becoming AKC, they did it on television, and they didn't warn us, and we were there. We had hundreds of people calling us and wanting puppies, and we had maybe 5 litters of Pumis in the country a year, and so we were just inundated with people who wanted puppies. But this breed is so cute, and they look like little koala bears. They have a working dog temperament, and they need a smart family who are experienced with dogs. And so we had to say no to most of these people. They need somebody who's an experienced dog trainer and is willing to. I read something on the Finnish website that said they expect to be a full-fledged member of the family. And this is absolutely true. This is not a dog that you buy and have it sit somewhere and follow you around. They truly want to be involved with whatever activity that you are involved with. And they are only happy when they do that. And even at home, I let my dogs outside and they all turn around and they go, well, aren't you coming? They want to be doing things with you. So one of the most difficult things as a breeder is to find the right home for these puppies. Nekem a Pumi az mindig egy ilyen játszótéri keverék volt. És akkor láttam egyszer az interneten, a Facebookon egy szép Pumit, és rájöttem a tenyésztőjére, hogy mondom, szia, ne haragudj, tehát mondom, nagyon tetszik a kutyát, tehát iszonyat szép ez a kutya. És akkor átmentünk, és akkor megkérdezte, hogy nem szeretnénk egy Pumit. Na hát akkor én már tudtam, hogy nekünk Pumink lesz. És ugye a párommal úgy döntöttük, hogy jó, akkor nekünk Pumik lesz, és akkor így elkezdtem belefolyni így a Pumi tenyésztésbe, viszont a Pumiknak az volt magának a fajta történetnek, tehát előttem a Pumi fajtát nagyon jól feldolgozták, tehát én már csak ilyen kis apróbb adalékokat tudok hozzáadni a történethez, mert itt volt egy tenyésztő házaspár, ugye a Langer Tamara és a Langer György, akik a létező legtöbb információt összeszedték. Tehát ők tényleg végigjárták az összes közintézményt, az OSK-t, a Nemzeti Múzeumot, a különböző könyvtárakat, levéltárakat, és a létező legtöbb anyagot összeszedték, tehát nekem már csak kevés siker jutott. Viszont ugye voltak olyan anyagok, amikhez ők sem fértek hozzá.
ennek is történeti okai vannak, és akkor én ezt igyekszem még így kipótolni, ezeket a hiányosságokat. Aki tehát egyszer pumit választ, társra talál, így talán nem is kérdés, miért érdemelte ki a fajta hungarikum státuszt, amellett, hogy terelő, agility, puller vagy éppen munkakutyaként, és természetesen négylábú családtagként is helytáll.